Mi a közös az összes kedvenc rendezőben? Hát az, hogy filmre forgatnak, és ha én ugyanezt a képi világot akarom elérni, akkor igazából csak 2 dolog kellene, nem? Filmnyersanyag és egy kamera. Aha. Úgyhogy marad a kérdés, hogyan lehet a digitális, steril, túl tiszta képből valami olyasmit csinálni, amitől minden tartalomfogyasztó gatyája benedvesedik. Erre van egy elég kézenfekvő válasz. A Dehancer egy filmszimulációs plugin, egy nagyon jó kis segítség a fényeléshez is, hogy szép végeredményt kapjunk, aminek jó hangulata is van. Mutatok egy példát, ez egy 1 perces social media videó, amit a BIFF első napján forgattam, és egyetlen délután alatt kellett megvágnom és befényelnem az időkorlát és a relevancia miatt. A Dehancer nagyon nagy segítség volt a gyors fényelés folyamatában, gyakorlatilag helyettem csinálta meg a színvilág alapját és a hangulatot. Meg akartam szökni a bámon zölébe belé. Egyáltalán nem vagyok egy profi kolorist, és alig értek a fényeléshez, de a Dehancer így is egy nagyon intuitív és könnyen használható plugin. Lehet választani filmstockok közül, igazából egyik se tudom, mit csinál pontosan, de valamelyik jól néz ki, valamelyik kevésbé, hangulattól függően nagyon érdekes hatásokat adnak. Grainből rengeteget lehet rárakni, nagyon összemossa a képet is, megadja ezt a filmes hatást, amit mindenki annyira imád manapság. Ezzel együtt ki se lehet hagyni a Bloom-ot és a Halation-t. Ahogy látszik, a Bloom kicsit ilyen finom, ragyogó, glow hatást ad, nagyon jó hangulatot tud teremteni, és tényleg megadja a film nyersanyagnak ezt a hatását. A Halation pedig egy kicsit ilyen narancsos fényudvar, ami a filmben alapvetően megjelenik, és kicsit a highlightokat megfűszerezi a képen. Itt az Overscan fülnél lehet mindenféle képkeretet adni, ami nem is képkeret, hanem mint hogyha a beszkennelt filmnyersanyagnak a szélét is látnánk. Nagyon érdekes hatást ad. A kis biffes videómban én is használtam social médiára, ez is nagyon elterjedt manapság, szóval kihagyhatatlan ebből a pluginból egy ilyen népszerű dolog. Nagyon könnyen használható, ki lehet választani a különböző méretű film nyersanyagnak a sajátosságait, mindenhol a Grainnél, a Bloomnál, a Halationnél, és mindenhol más effektet eredményez. Ez egy nagyon érdekes dolog, amivel lehet kísérletezni. A Dehancer például időszűkében egész hasznos, de attól még ne várjunk tőle csodákat, szóval egy rosszul bevilágított, rosszul befényelt, és nem egy szép képet nem fog varázslatosan jóvá tenni, szóval muszáj a jó alap ahhoz, hogy ezt a kis cukrozást arra rárakjuk, de ebben a szerepben igazából teljesen megfelel minden igénynek és minden elvárásnak. Tök korrekt kis pluginocska. Ennyit akartam igazából röviden mondani a Dehancerrel, egy nagyon kis jó pofa plugin, és egy élmény volt használni.